Sziasztok, én Renátó vagyok, ebben a videóban pedig a Motorola Edge 60 Pro-t mutatom be nektek, ami a Motorola felső középkategóriába pozícionált mobilja, ami a legtöbb felhasználónak több mint tökéletes tud lenni. Van IP69 és MIL standard szabvány, 1220p-s felbontású remek kijelző, egy erős középkategóriás MediaTek rendszerchip, 12 GB RAM, 512 GB tárhely, remek üzemidő, és a kamerás részlegnek sem kell szégyenkeznie, szóval elég jól sikerült. A videóban mutatom is, hogy milyen, kezdjünk! Ha a kicsomagolással kezdem, a Motorola dobozai illatosítva vannak, ami nagyon érdekes, kellemes élmény a kicsomagoláskor, de ezt sajnos videón keresztül nem érzitek. A csomagban legfelül van egy kisebb doboz, benne van egy töltőkábel, kézikönyvek, SIM-kiszedő, valamint egy műanyag hátlapítók a telefonra. Ezek alatt van maga a készülék egy papírba csomagolva, ami hozzám ebben a szép vörös szőlő színben érkezett. Nézzük meg a telefon külsejét. Tipikus Motorola. Vékony és minden oldalon le van kerekítve, a hátlap és a kijelző is így belefolyik a keretbe. A hátlap felülete textúrált, gumiszerű, kellemes a tapintása, és jó a telefont kézben fogni, és egyáltalán nem csúszik. Anyagát tekintve műanyag keretet kapunk, a kijelzőt védő üveg pedig Gorilla Glass 7i. Van IP68 és IP69 vízállósági szabványa is, így nem csak a vízbemerítést, hanem a vízsugarakat is bírja, valamint van katonai MIL standard 810H szabványa. Ez elég ritka, ezzel komolyabb ütéseket, eséseket is ki kell, hogy bírjon. A kialakítása tehát nem lehet panasz, igaz, a lekerekített kijelző nem mindenkinek a kedvence, én sem szeretem túlzottan. A kijelző 6,7 hüvelykes méretű, P-OLED panel és remek darab. 120 Hz-es adaptív képfrissítése van, a fénysűrűség HDR tartalmaknál 4500 nit pontszerűen, de egész kijelzőn is 1600 nitet tud, ami remek kültéri leolvashatóságot tesz lehetővé. 1220p-s felbontása van, ezzel 446 pixel per inch a pixelsűrűség, ami remek tűpontos képet ad. A színkezelés is szuper, 10 bites a panel és HDR10 Plus támogatást is kapott. Van 100%-os P3 színskála lefedettség és 720 Hz-es PWM elsötétítés is, így a villogzásra érzékenyeknek egészen jó lesz sötétben. Van Water Touch technológia is, nedves ujjakkal vagy nedves kijelzővel is lehet navigálni, és az Always On Display sem marad ki belőle. Ez egy remek panel, igazából tökéletes, bármire is használjuk, de azért ebben a kategóriában nem egy telefonba kerül ilyen szuper kijelző, ez itt már kezd megszokottá válni. A kijelző alatt van egy újranyomat olvasó, ez gyors és pontos feloldást tesz lehetővé. Hangszóróból pedig sztereó rendszer van benne Dolby Atmos támogatással, ez nagyon hangosan szól és egészen kellemes hangminőséggel, vannak mélyek és a magasok is egészen jók. MediaTek Dimensity 8350 Extreme Chip a szíve, ami a MediaTek egyik legfrissebb középkategóriás rendszerchipje. RAM-ból 12 GB kapunk alapból, ami ráadásul LPDDR5X, és a tárhely is méretes 512 GB-s, szupergyors UFS 4.0-as kivitelben. Ezzel a felhozatallal természetesen a rendszer nagyon simán fut, gyorsan, várakozásmentesen használható a telefon. Benchmarkokon is erős középkategóriás számokat kapunk, ezzel az átlag közepébe kerül, vannak nála erősebb és gyengébb telefonok is. A stressztesten viszont eléggé gyenge, hamar beesik a teljesítmény több mint a felével, pedig a telefon csak simán meleg lesz, nem is lesz forró, szóval érdekes, hogy ennyire konzervatívra programozták, de aztán a végén meg megint visszajött a teljesítmény, hát ritkán látni ilyen grafikont. Játszani bármivel lehet, GPU-ban elég erős, az új 3D-s címeket is gond nélkül futtatja, és közben csak langyos lesz. Hardveresen is olyan, mint kijelzőben, hogy igazából mindent tud, amit elvárnánk egy ilyen készüléktől. Adatkapcsolat terén is teljesen naprakész, egy fizikai SIM és egy eSIM kerülhet bele, Wi-Fi-ből a 6 e-szabványt is ismeri, Bluetooth-ból pedig 5.4-es került beépítésre és van NFC is, valamint mindenféle GPS. A vételi jelerősség és a hívás minőség kiváló volt a teszt során. Szoftveres téren se lehet nagyon belekötni. Android 15-ön jelent meg a Moto Hello UI felületével. 3 év főverzió és 4 év biztonsági frissítés
értesítés jár mellé. A felület hasonló az alap Androidhoz, és gyors, stabil, jól használható, viszont annál sokkal jobban személyre szabható, vannak profilozási lehetőségek is, eléggé el lehet vele szöszölni. Multitasking terén pedig van osztott képernyős mód is. Van AI is természetesen, Gemini alapú asszisztens és karikázz és keres az alapfunkció a készülékben, de nem csak Google, hanem saját mesterséges intelligencia is van, Moto AI néven találhatók ezek meg. A menüben is több helyen elérhető, de van hozzá dedikált gomb is a telefon oldalán, ami egy kicsit át is programozható. A Moto AI funkciók nagy része viszont magyar nyelven nem használható. A Motorola AI felületet megnyitva részletezi az összes lehetőséget egy helyen, a szöveg összefoglalástól kezdve képgeneráláson át értesítések összefoglalásáig van elég sok minden. Van Motorola Smart Connect is, amellyel az eszközök között könnyű fájlokat mozgatni vagy összekapcsolni azokat, de akár asztali mód is van, hogyha monitorral vagy tévével kötnéd össze a telefont, vagy akár Windows 11 PC-vel is összeköthető, és számítógépről vezérelhető a készülék. Tele van mesterséges intelligenciával, jól használható, gyors és személyre szabható ez a rendszer. Nekem nagyon tetszik a használata, és negatívumnak csak a pár előre telepített appot tudom mondani, illetve azt, hogy van már ennél hosszabb támogatás is máshol. Aksiból egy 6000 mAh-órás egység került beépítésre, ami ráadásul szilícium-szén technológiás. Úgyhogy ezzel simán a másfél nap megvan, de a 2 vagy akár annál többet sem nehéz elérni, elég jól bírja a napi használatot egy töltéssel. A PC Mark üzemidő teszten elért eredmény elég erős, igaz nem kiemelkedő. Tölteni 90 wattal lehet vezetékesen, de ehhez gyári Motorola töltő kell. PD szabványon ilyen 30 wattal tudtam tölteni, illetve 15 wattal lehet vezeték nélkül Qi-szabvánnyal, és 5 wattos visszatöltést is tud. Gyári adapterrel a teljes feltöltés egy bő 3/4 óra, sima PD szabványon viszont majdnem másfél óra volt nálam, így akinél a töltés fontos, érdemes beruháznia egy Motorola Turbo Power töltőre. Kamerák szempontjából is hozza a kötelezőt a telefon, jó hardverek kerültek bele. A hátlapon 3 egység van, egy 50 megapixeles elsődleges, egy 50 megapixeles ultraszéles autofókusszal és egy 10 megapixeles 3-szoros nagyításra képes telefotó. A selfie kamera is 50 megapixeles felbontást kapott, ami elvileg ugyanaz, mint az ultraszéles, csak ott autofókusz nélkül. Beszéljünk a fotókról. Az elsődleges teljesen korrekt képeket készít, szaturált színek, sok részlet, széles dinamika tartomány, nulla zaj jellemzi az elkészült képeket. Van kétszeres szenzorzoom is, enyhe minőségromlással, de használhatók, a fotói ugyanúgy nagyon rendben vannak. Az ultraszéles is egészen kompetens, a színek és a dinamika tartomány itt is jó, igaz, színekben ez eltér az elsődlegestől, illetve részletességben is romlik az elsődlegeshez képest, de például a képek sarkai nem torzulnak, ahogy az ultraszéleseknél néha elő szokott fordulni. Van autofókusza is, így makrozni is tud, igencsak jó minőségben. Az ultraszélese az átlagnál szerintem ügyesebb. A telefotó egység 3-szoros nagyítást tud, teljesen jó minőségben. A színek megegyeznek az elsődlegessel, jó a részletesség is, és a dinamika tartomány is teljesen rendben van. 6-szoros nagyítással is még lehet egészen jó képeket készíteni, egyébként 50-szerest enged maximum. Portré terén 4 féle módot kínál a telefon, 24, 35, 50 és 85 mm-es előre beállított fókusztávolságot. A portrék tetszenek, jó részletességgel és remek háttérelválasztással, bokeh hatással rendelkeznek. A selfie minősége is egészen jó, nem nagyon tudok belekötni, a dinamika tartomány az kifejezetten erős, és a részletességgel sincsen problémám. Éjszaka van automatikus mód, a fotók gyorsan és remek minőségben készülnek. Jó színek, remek dinamika, minimális zaj jellemzi ezeket. Nagyon szuperül használható ez a kamera sötét körülmények között. Az ultraszéles éjjel sokkal gyengébb, alapvetően a dinamika és a színek azok nagyon jók, de hogyha megnézzük a részleteket, azok eléggé el tudnak mosodni. A képek használhatók többnyire, de azért az elmosodottság eléggé jellemző rájuk. A telefotó az kifejezetten ügyes éjszaka. Részletesség, zajszint és dinamika tartomány terén sem tudok belekötni ezen a szinten. Videók szempontjából 4K 30 képkockára képes a telefonba épített összes kamera. Az elsődleges felvételei nagyon jók, jó sok részlettel dolgozik, remek színkezeléssel és kiváló dinamika tartománnyal, de a zajosodás eléggé megfigyelhető. A videó stabilizálásban is egészen ügyes. Az ultraszéles, ahogy a képeknél is, videókban is azért jóval kevesebb részlettel dolgozik, a zaj pedig még inkább megjelenik, de a színek és a dinamika tartomány itt is nagyon jó. A telefotó is hozza ezt a szintet, a videók teljesen jók, de az elsődleges azért ügyesebb a másik kettőnél.
Éjszaka nyilván zajosabbak a felvételek és lágyabb is a végeredmény, de az elsődleges így is nagyon jól használható. Az ultraszéles lényegesen sötétebb és sokkal több zajjal dolgozik, éjjel nem igazán érdemes ezzel próbálkozni. A telepotó egység éjszaka viszont egészen használható, de gyakran előfordul fókuszkeresés, ami el tudja rontani a felvételt. Nos, ez volt a Motorola Edge 60 Pro tesztje. Listaáron 237 000 forint, de júliustól a Yettelnél is kapható lesz, vélhetőleg elég jó konstrukcióban. Ez egy igencsak kompetens felső-középkategóriás mobiltelefon. A kialakítása kifejezetten erős az IP69 és a MIL standard szabvány miatt, és igazából mindenben kiegyensúlyozottan jó. A kijelző, a szoftver, a kamerás téren is hozza a kötelezőt, üzemidőben és töltésben is eléggé jó, és a hardware is elég korrekt. Kifejezetten gyenge pontja nincsen. A szó, ami eszembe jut erről a telefonról, az a kiegyensúlyozottság, de azért ebben a 240 000-es ársávban azért nem egy telefon van, ami ugyanígy hozza a kötelezőt, és egy jó telefon, így itt azért nyilván az egyéni preferencia kérdése is játszik. Részemről teljesen ajánlott telefon, ennyi pénzért jó, kiegyensúlyozott készüléket kapsz a Motorola Edge 60 Pro személyében, hogyha tetszenek a látottak, akkor nyugodtan megvásárolhatod, nem fogsz csalódni. Köszönöm szépen, hogyha végignézted a videót, hogyha tetszett, akkor kérlek nyomj rá egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló mobilos tartalmak. Legyen szép a napod, viszlát a következő videóban, ciao.